Ön mióta boldog csodasövény tulajdonos? 2 éve vagyok csodasövény tulajdonos. Általában minden kezdet nehéz. A sövény ültetésekor adottak-e nehézségei, vagy volt, amit esetleg másképp csináltak, mint ami... Mindent másként csináltunk, semmit sem előírás szerint. Gyakorlatilag még nagyon rossz gazdák vagyunk. Ennek ellenére a csodasövény maximálisan teljesített. Nem az adott időben telepítettük, amikor kellett volna, nem locsoltuk annyit, mint amennyit kellett volna, nem nyírtuk annyit, amennyit kellett volna, ennek ellenére maximálisan elégedettek vagyunk. Amire telepítettük, zaj, por, illetve látványtakarás szempontjából maximálisan teljesített. Amikor megkapta a növényt, számított volna ilyen eredményre? Abszolút nem. Tehát gyanúsan élettelennek és ilyen csökevénynek tűntek ezek a csodasövény kezdemények. Hát ehhez képest rendkívül gyors volt a fejlődése. Rendkívül gyors volt és rendkívül látványos. Általában minden embernek van egy története a csodasövénnyel kapcsolatban. Például egy ló megrágta, esetleg a kutya is megkóstolta. Önnek van-e ilyen története? Van, igen. A mi csodasövényünket nem egy kártevő megpróbálta tönkretenni, de nem sikerült neki. Hát az időjárás viszontagságairól most nem beszélnék, inkább arról, hogy a szomszéd megpróbálta elpusztítani, mert az ő látványos tujáit eltakarta, tehát a szépségét csökkentette a mi csodasövényünk. Semmilyen lomtalanító vegyszerrel nem sikerült elpusztítania. Volt macskánk, neki sem sikerült a csodasövényt elpusztítani, de járt vendégként ló is a kertünkben, ha már a ló szóba jött. Egy kicsit megkóstolta, de ebből sem lett semmilyen botrány, mert a csodasövénynek szinte semmi nem tud ártani. Elképesztően tartós, ellenálló egy növény, és minden nyírás után gyakorlatilag, bár ritkán nyírjuk, nagyon gyors fejlődést tapasztalunk. Tehát én ilyen típusú növényt nem láttam sem előtte, sem azóta. Tehát, amire kitalálták, amire kitenyésztették, ami a funkciója, azt maximálisan ellátja. Kijelenthetjük azt, hogy ön egy boldog csodasövény tulajdonos? Igen, elégedett csodasövény tulajdonos vagyok. Nagyon elégedett, sőt, csodálkozó csodasövény tulajdonos vagyok, hogy ezzel a szóképpel éljek.